Sziasztok, én Kata vagyok, és ez itt egy újabb videó, amit már rég meg kellett volna csináljak, csak elég sok dolgom volt mostanában. Léci, ne kövezzetek meg! Szóval ez egy unboxing videó részben, mert már kibontottam az LPS-eket, csak visszatettem a dobozba, hogy nektek is meg tudjam mutatni. Nem bírtam ki! Nos, mutatom is a dobozunkat. Nos, mire várunk? Bontsuk is ki őket! Újra. Először is mutatom az LPS-eket. Csak szóltam. Az első az legyen ő. Hát... ő. Szóval... ő rám... nagyon, hát nem is az, hogy rég, hanem nagyon megtetszett. És nagyon szép. Örülök, hogy megvan. A következő az... mielőtt bármit is mondanék róla, először is próbáljátok meg kitalálni kommentben, hogy milyen állat. Azt, hogy valójában milyen állat, azt majd a videó végén fogom elmondani. Addig is találgassatok, és aki eltalálja, annak beszívezem a kommentjét. A következő, és egyben legutolsó, LPS. Hát, nem is tudom elmondani. Szerintem nagyon cuki, bár igazából őre annyira nem vágytam, de szerintem nagyon édes. Most jöjjenek a kiegészítők. Először is a vízilóhoz járt egy ilyen levélke, mert ő egy ilyen szerencsesütis LPS, és neki van egy ilyenje. Igazából én csak a további kettőt csak az LPS-ekhez párosítottam. A rókának van egy ilyenje. Ezt külön rendeltem, mert szerintem nagyon cuki. Egészségedre. Nos, a harmadik az ez. Sült krumpli. Még mindig nagyon aranyos. Bár a hátulja nincs kidolgozva, de szerintem nagyon cuki. Nos, üdvözöllek titeket az LPS TV-ben. Ő itt a legújabb városlakónk. Mondd el kérlek a nevedet. A nevem Röni, és szerintem jó lesz itt laknom. Szerintem. Nos, Röni, mondd el kérlek, hogy milyen érzés volt végre kijönni a dobozból. Egyszerűen felszabadító. Hát, már egy ideje ott voltam a dobozban. Nem könnyű több órát ott bent tölteni két másik állattal. Szóval örülök, hogy végre kijöttem. Nos, köszönöm, Röni, ennyit szerettem volna. Szervusz, kedvesem, kérlek elmondanád a nevedet? A nevem Bri, és jó, hogy végre itt vagyok. Jó itt lenni veled, és persze a kamera előtt. Nos, Bri, kérlek elmondod, hogy milyen érzés volt kijönni a dobozból? Igazából nem tudom. Jó volt bent, a sötétségben, együtt a gondolataimmal. Persze elég hangos volt bent, két másik állattal együtt, de igazából eléggé összemelegettünk ott bent a dobozban. Bár lehetséges, hogy inkább kerülni fogjuk ezentúl egymást. Rendben, Bri, ennyit szerettem volna. Köszönöm, hogy itt voltál velünk. Ó, nem tesz semmit, én köszönöm, hogy itt lehettem.
Nos, kérlek, elmondod a nevedet? Nos, a nevem Vilma. És... hová tűnt a levelem? Milyen levél? A kulcstartóm. Eltűnt a kulcstartóm, pedig az volt a legnagyobb értékem. A kulcstartóm. Nos, Vilma, milyen érzés volt kijönni a dobozból? Egyszerűen felszabadító, eléggé kényelmetlen volt már a hely. 3 kiegészítővel és 2 állattal még. Jó, hogy végre kijöttem, eléggé nehéz volt ott bent a levegő. Gondolj bele, tele volt széndioxiddal, ami... Köszönjük, Vilma, ennyit szerettem volna. Köszönöm, hogy itt voltál velünk. Köszönöm, mármint én köszönöm, hogy itt lehettem. Ja, és még nem is magyaráztam el, hogy... Hogy köszönöd. Ja, tényleg elmagyarázta. Hupszi! Nos, én is köszönöm, hogy itt voltatok velem, és... Te meg mit keresel itt? Nem mondtad, hogy ha tetszett nekik, akkor lájkoljanak és iratkozzanak fel. Rendben, megmondom nekik, de csak ha elmész. Kérlek! Fura ez az új lány. Hát, akkor köszönöm, hogy itt voltatok. Ha tetszett, akkor lájkoljatok és iratkozzatok fel. Én Kata voltam, és találkozunk a következő videóban. Sziasztok! Van még egy kis időtök leírni, hogy mégis milyen állat lehet. Megvárom. Na jól van, nem várom meg. Ő egy macska és kutya vagyok, utálom a macskákat. Menjél innen. Sziasztok!